Örömmel készült mindenki rá, hogy találkozzunk azokkal a pici nézőkkel, akik pár év múlva majd talán meghatározói lesznek a József Attila Színház nézőközönségének. Úgyhogy a társulatunkat nézve hihetetlen öröm volt látni, hogy mennyire kreatív mindenki, amikor gyerek foglalkozásokról van szó, és hát természetesen az Ugróvárat azt rögtön a legidősebb korosztály próbálta ki. Gondolom egy kicsit nosztalgiáztunk is, de tényleg nagyon sok olyan előadásunk van, ami kimondottan a fiatalokat célozza meg, nem csak beavató színházi előadások a középiskolásoknak, hanem gyerekdarabok, és ezt a sort ebben az évben is folytatjuk. Füttyös kalandjai lesz az első bemutatónk, de láthatnak Pumuklit, majd a kicsi nézőink, és a bérletünkben pedig lesz egy 7 mese, egy revű színház gyerekeknek. Tovább megy a Babszemjankó, a Csizmás Kandúr és a Nyakigláb Csupaháj Málészáj című előadásunk szintén tovább mennek. És készült még egy előadásunk, ami Nyuszil a hóban című előadás, ahol megismerkedhetnek a gyerekek az ünnepekkel. Ezt a műsort Zsuzs Kati és Blazsovszki Ákos színész kollégáink mutatják be, és hívják fel a figyelmet, a gyerekek figyelmét, hogy nem csak az ő születésnapjuk és névnapjuk van, hanem nagyon sok olyan ünnep van, amire lehet évközben is készülni. A mai napra már 40 éve készülök, úgyhogy 40 éve csinálom a gyerekműsort, és hát ahova meghívnak, természetesen elmegyek. Imádom a gyerekeket, nekem is van vagy 3. A legfiatalabb az 35 éves. Vannak olyan szülők, akik jobban ráérnek és tudnak foglalkozni a gyerekekkel, azok nagyon aranyosak. De hát az a helyzet, hogyha nem nagyon van foglalkozva, meg rohan a szülő, és csak az internet előtt ül, akkor azokkal nehezebb dolgozni. De a gyerek az gyerek, tehát a játék ott van, a mese ott van, a zene ott van, úgyhogy nagyon aranyosak. Hát az a helyzet, hogy évente 60 műsort adok jótékonyságban. Hát ahova meghívnak, az a helyzet, hogy nincs szívem nem elmenni, tehát elmegyek. Nem érdekel az 1 óra, hogy én ott vagyok, vagy 2 óra. A szeretet nagyon fontos. A szeretet és a munka. Nagyon jól érezzük magunkat, mondjuk engem el nem enged a gyerekem, de végigjártunk mindent, most éppen halacskát festünk, voltunk már lufi hajtogatáson, néztük Muki Bohócot, néztük a Babszemjankót, szerintem mindjárt teszünk egy hotdogot, és nagyon jól el vagyunk. Most nagyon kíváncsi vagyok a Füttyös kalandjaira, a Nyakigláb Csupaháj Málészáj is nagyon édes, tényleg mindegyik nagyon jó. De erre a füttyösre, ugye ez még nincs kész, ebből csak ízelítőt láthatunk ma is, erre nagyon kíváncsi vagyok. A jövő évad az úgy néz ki, hogy egy Füttyös kalandjai című darabot fogunk bemutatni, amit Nagy Olga meséből írtam. A Fütykös és a Sárkány című kéziratban fekvő meséből, és hozzáírtam még pár meséjét. Ennek az a kuriózuma, ugye, hogy azért vannak nálam a kéziratok, mert Nagy Olga az én nagymamám, tehát most van először, vagyis másodszor életemben tulajdonképpen, hogy ez így, hogy Nagy Olga Márkó Eszter cím alatt fut ez a dolog. Azt gondolom, hogy alapvetően a 6 év fölöttiek fogják nagyon-nagyon szeretni ezt az előadást, de én nagyon bízom benne, hogy kisebbeket is hoznak. Mert biztos vagyok benne, hát ugye ez egy 1 órás móka, 1 óra 5 perces móka, nincs szünet, tehát azért, de annyi minden történik a színpadon, hogy nem tudom elképzelni, hogy nem fognak a kicsik is nagy örömet találni benne, és én azt gondolom, hogy a felnőttek is nagyon fogják szeretni. Volt egy előbemutatónk 27-én, ahol volt szerencsén kb. 250 gyerekkel, meg pár felnőttel találkozni. Hát nagyon nagy móka volt, úgyhogy remélem, hogy be fog indulni. 11-en játsszák, és mindenki végig színpadon van. Tehát hol huszárok, hol falunépe, hol királyi udvar, folyamatosan öltöznek, szóval nagyon látványos, azt gondolom, és nagyon jó visszajelzést kaptunk az első
megmutatkozás után. Nagyon zenés darabról van szó, olyannyira, hogy Erdélyből érkezett 2 nagyon tehetséges zenészünk, népzenére épül az előadás, és tulajdonképpen Erdély különböző vidékeit térképezzük fel táncilag, meg énekileg. A mesékhez mindig speciális zene van, plusz még az udvar népe az még kap egy kis barokkos kicsengést is, végig zenebona. Mindenképpen öröm ez a nap, mert tehát az, hogy készülünk gyerekdarabokkal, az azt gondolom, hogy a mi programunknak egy erőteljes része, de azt is látjuk, hogy nagyon szeretik az emberek ezt a közvetlen kapcsolatot, hisz itt a színész kollégáink végig itt vannak, föllépnek, és a föllépésen túl, hát most kicsit ilyen szeretetteljesen mondva a színés simogató is történik. Tehát nekünk is jó visszasimogatni a nézőket, és nagyon örülünk annak, ha kapunk valami olyan információt, amire lehet, hogy nem gondoltunk eddig.